ez itt a Galliard Magic, majd nagyon egyszerű dobókocka teleportálós trükköt mutatok. Kell hozzá egy dobókocka, az egyiket berakod ide, a másikat pedig ebbe a kezedbe ráfújsz, és innen eltűnt. Hova tűnhetett? Hát persze, hogy ide. Ha nem jöttél volna rá, hogy kell, akkor jön a megfejtés hamarosan. Megfejtés, hogy amikor ezt berakod ide, igazából nem rakod be, hanem összezárod a kezed, és ezt beszörted ide, elveszed a másikat, és megvan. Jobb, hogyha ezt az ujjadat használod, amikor úgy csinálsz, mintha áttennéd, mert evel jobban látszik, mert nehezebb behúzni. Tetszett, dobj egy lájkot odalent, és hamarosan további videók fognak következni. Szia!